Adjon az Isten! Schlámer István vagyok, a Jobbik Magyarországért Mozgalom polgármester jelöltje. Engedjék meg, hogy röviden bemutatkozzam, és elnézéseket kérjem, amiért olvasni fogom Dunaföldvár számára igen fontos változtatásokat, de számomra kicsit nagy a terjedelmű, pedig ez még higgyék el, csak nagyon az eleje, mivel a jelenlegi problémák megoldására ettől jóval több idő kellene. Tanulmányaimat Lengyelen a Gróf Aponyi Sándor Szakközép- és Szakmunkásképző Intézetben kezdtem, mint növénytermesztő gépész. Ezt követően Baján asztalos szakmunkásként folytattam, de ezt már az Oktatási Centrum felnőtt képzésében. Majd munkám során minősített CO-hegesztő lettem, ezek után különböző OKI és tanfolyamokat végeztem. Hosszú évek óta élek itt családommal, Csepereki Tündével, 3 fiunkkal, Istvánnal, Gergővel és Leventével. Szerencséseknek mondhatjuk magunkat, mivel mindketten bejelentett munkahelyen rendelkezünk. Párom egy helyi vállalkozónál, én pedig egy dunaújvárosi cégnél dolgozom. Szeretném a Dunaföldvár a helyi adottságokat kihasználva mind a munkahelyteremtés, a tisztességes megélhetés, helyhez kötődés, és ezáltal a gyarapodás városa lenne. Az elmúlt évtizedek bebizonyították, hogy egyetlen párt van számomra, amely valóban a magyar nemzetet és a magyar emberek védelmét tartja szem előtt. Több mint 10 éves alulról szerveződés a jelenállások szerint az ország második legerősebb pártjává emelte. Emberséges és tisztességes magatartásával a Jobbik politikusai a legnépszerűbb pártvezetők. Hiszem, és tudom, hogy ez fogja eredményezni, hogy eljön hamarosan a szebb jövő. Ezért néhány percben szeretném ismertetni a Jobbik Magyarországért Mozgalom által is támogatott programunkat, ami sajnos az idő szűkössége véget csak röviden teltem. Szükségesnek látom a nyugdíjasok és a helyi lakosok terhének csökkentését, melyet olyan módon képzelek el, hogy vezessünk be egy olyan lehetőséget, amely egy dunaföldvári lakcímkártyával megoldható lenne. Mégpedig felmutatása ellenében térítésmentesen árulhasson a piacon, a fizetős rendezvényeinken lehető legnagyobb önkormányzati támogatással vehessen részt. Fontosnak tartom, hogy ezt a testület írásba rögzítse, és a lehető legtöbb segítséget nyújtva ezzel a lakosok számára. Szintén elengedhetetlen, hogy csökkentjük a kommunális adót, vagy akár teljes egészébe eltöröljük. Küzdünk mi is közbiztonsági problémákkal, de úgy vélem, meg tudjuk oldani ezeket, csak hatékonyabbá kellene tennünk. Véleményem szerint a rendőrség és a polgárőrség mellett hasznos segítséget nyújthat egy városi csendőrség, amely a városi, gondolok itt a buszmegálló, iskolai, óvodai, bölcsőde és egyéb közintézmények, valamint a lakosok körében nyújtani segítséget. Sajnos többen is azt látjuk, hogy a polgárőrség nagyon gyenge hatásfokkal dolgozik. Sokan tisztességgel végeznék a munkájukat, de mint tudjuk, fejétől bűzlik a hal. Sajnos a polgárőr autó a Bölcskei utcától a központig és a nagybani piacot oda-vissza egyedül megjárná. Ezért javaslom inkább, hogy a lakosság jelzésére az éjszakai mozgásokra nagyobb hangsúlyt fektessenek a bejelentett környéken. Nagyon fontos lehetőség számunkra a munkahelyteremtés. Dunaföldvár mezőváros. Ez nagyon sok mindent magába foglal. Sajnos a mezőgazdaságra alkalmas területek jelentős részét eladták. Itt szeretném kihangsúlyozni, hogy ne legyenek olyan büszkék, akik eddig tisztességtelenül eljáró képviselők, hogy mióta vannak városunk vezetésébe, mert a felelősségre vonás elkerülhetetlen lesz. Meg kell kezdeni az önfenntartás tényének kidolgozását. Felül kell vizsgálni az önkormányzati tulajdonban megmaradt területek alkalmazhatóságát és rendbetételét, hogy helyileg előállítható termékek termelésébe fogjunk. A közmunkások nevetséges bérét és sokszor értelmetlen munkájukat, persze ami nem az ő hibájuk, fel kell váltani értékteremtő tevékenységgel és tisztességes bérre. A zöldség-gyümölcs termesztése megoldható lenne önkormányzati szinten, valamint akár üvegházak vagy fóliasátrak építése. Fontos lépés lenne, hogy gyermekeink egészséges étkeztetését is biztonságosabbá tudnánk tenni, mivel nem az összehordott nagybaniról származó termékekkel etetnénk, hanem az ellenőrzött és saját termelésű termékekből. Vissza kell adni a föld megművelésének érdemlegességét azzal, hogy építünk egy hűtőházat, vagy esetleg átépítünk egy arra alkalmas önkormányzati épületet, és garantáljuk az irányított előállítás mellett a biztos felvásárlást, nem csak a közintézményekbe, akár a lakosságnak is. Hatalmas anyagi megtakarításokat tudnánk képezni a szociális támogatások kivizsgálása, feltételekhez kötés és felhasználásának ellenőrzésével. Visszavezetnénk a tiszta udvar rendes ház fogalmát, ami abban rejlik, hogy az életvitel szerűen lakott ingatlanok lakóit köteleznénk arra, hogy tisztes körülmények között lakjanak. Különös figyelmet fordítani az önkormányzati lakásokra. A társadalmi morálba képtelen beilleszkedő lakosokra önkormányzati rendeletet hozni, amely biztosítaná a békés egymás mellett élés feltételeit.
szociális és egyéb önkormányzati ellátásban részesülők körébe, természetesen aki erre fizikailag és szellemileg alkalmas, testületileg meghatározott és írásban foglalt munkavégzésre kötelezné. Esetleg a már működő területen, vagy egy másik lehetőség elindításába, vagy más az önkormányzathoz tartozó területen. Szükségesnek látok ezen polgárok köréből kialakított úgynevezett gyors reagálású csoport kialakítását, amely egy esetleges katasztrófa vagy egyéb sürgős esetekben azonnali beavatkozást, segítséget nyújtana a rászorulóknak. Példaként megemlíteném a nemrégiben történt tragédiát, ami akár elkerülhető is lett volna, ha emberséges körülmények között átépítik a Kálvária, vagy emberséges körülmények között építik át a partfal megerősítési munkáit. Ugyanis történt szeptember 10-én hatalmas esőzések eredményeként, hogy a Kálvária hegy alján élő Üdös bácsi házába betört a víz, nagy mennyiségű törmeléket és salat zúdítva az ott lakóra. Természetesen az önkormányzattól nem kapott időbeli segítséget, így viszont képtelen volt ő felvenni a küzdelmet egyedül. Ilyen esetben azonnal és hasonló létfontosságú, ahol szükségét érzi az állampolgár, riasztani a helyi gyorsreagálású csoportot, hogy perceken belül teljes menetfelszerelésben jelenjék meg a kialakított, vagy a már leegyeztetett gyülekezés ponton, és azonnali segítséget tudjon nyújtani. Fontosnak tartom a helyi civil szervezetek kiemelt támogatását és az önszerveződések elősegítését, valamint egy civil ház létrehozását. Szeretném kiemelni ismét azon képviselők ígérgetéseit, akik már sokat szorra mondják a civil ház létrehozását, minden alkalommal megígérik, de nem történik változás. Szánalmasnak és hazugnak tartom. Több olyan épület is van, ami alkalmas lenne erre a lehetőségre, de még szóbeszéd sincs róla. Véleményem szerint alkalmas lenne erre a célra Rákóczi utcai volt iskola is. Ezek mellett lehetőséget látok önkormányzati bérlakások kialakítására, amely biztos otthont, ehhez mi biztos megélhetést és családteremtés lehetőséget adna az itt élő fiatalok számára. De most vegyük célba a civilház lehetőségét. Hogy miből rakjuk rendbe? No kérem. Adjuk el néhány 10 millió forintért. Nem tudjuk eladni, viszont rohamosan romlik az állapota, és így módon a értékét veszti. Akkor hagyjuk tönkre menni? Nem. Gondolom sokan emlékeznek, hogy hogyan készült a Bölcske utcai játszótér és focipálya, vagy egyéb más Dunaföldváron. Fogjunk össze! Az önkormányzat adja az anyagi hátteret, és mi adjuk a kétkezi munkát és esetleg a gépeket, eszközöket. Sajnos sok mindenben azért vagyunk sereghajtók, mert nem tudunk összefogni, együttműködni. Vessünk ennek mindenkorra véget. Szerencsére sok szervezet működik városunkban, minden vezető vesse papírra gondolatait, és az egység előtérbe helyezése okán hozzuk rendbe ezt az épületet, amely egyébként is nagyon szép kialakítással rendelkezik, de ha nem is ezt, akkor egy másikat, ami számunkra alkalmas lehet. Ehhez még hozzá tartozik véleményem szerint, hogy érdemes lenne felülvizsgálni volt önkormányzati tulajdonból elidegenített épületek eladási feltételeit. Folytatnom kell, így hát úgy érzem, sajnos Dunaföldvárnak előnytelen szerződést kötöttek, amikor a bioetanol üzem itt telepedett le. Az már bizonyossá vált, hogy az ígért dolgozói létszámot csúfosan lefaragták. Olyan mértékű szag és hangártalom van, hogy a környéken élők nehezen viselik. Arról a tényről sem szabad megfeledkeznünk, hogy több 10, esettenként 200 méterről szivattyúzzák ki az ivóvizet alólunk, ezáltal komoly veszteséget okozva Dunaföldvárnak, veszélyeztetve a városunk ivóvíz ellátását és a magyar nemzetnek. Különösképpen, hogy tudomásom van arról, hogy akár 40%-os fejlesztés fog végrehajtani az elkövetkező időkben, ami már amúgy is tetemes takarmányozásra szánható kukoricát még nagyobb mennyiségbe fogja feldolgozni. A bővítés elengedhetetlen feltételnek tartom, hogy az ezzel járó vízhiányt kizárólag a Duna vizének felhasználásával történjen, és természetesen ennek lehetőséget a már folyamatban lévő technológiáért is alkalmazzák, építsék át. Ezt csak úgy tudjuk megoldani, hogy kapunk megfelelő támogatást önöktől, akkor ehhez hasonló ügyekben is eljárunk, és felelősségre vonjuk azok, akik nem az itt élők elvárásai szerint cselekedtek. Foglalkozunk az integrált oktatással is, vagy akár a kétnyelvű oktatással. Tudtommal mindkét lehetőségre szükség van, de mindenképpen hozzáértő emberek szakértelme legyen az alapja. Azt gondolom, hogy ezek felett olyan embereknek kell dönteni, mint a pedagógusoknak, és esetlegesen egy oktatási bizottságnak. Beszélnünk kell arról is, hogy az értékteremtő rendezvényeket kiemelten támogatnunk kell. Mára már ott tartunk, hogy olyan rendezvényeink is vannak, amelyeknek a látogatottsága igen csekély. Vannak olyanok is, ahova gondosan előkészítve csak egy bizonyos réteg számára ad lehetőséget, ezáltal elindítva egyfajta kirekesztési folyamatot. Tegyük élvezhetővé ezeket a programokat, gondosan ügyelve arra is, hogy feleslegesen ne adjunk okot az ellentétek kialakulására. Keressünk olyan előadókat,
amelyek nem több százezer forintért adnak elő silány előadást, hanem néhány tízezer forintért jóval színvonalasabb szórakoztatást nyújtanak. Itt gondolok akár egy garázszenekarra, akik örökzöldeket játszanak, és ez minden korosztálynak megfelel véleményem szerint. Komoly problémát vet fel a következő gondolatom. Szeretnénk a Hősök terén egy magyar nemzeti emlékparkot létrehozni, jelen pillanatban még a hideg is kiráz, ami ott uralkodik. Vegyük sorba. Elsőként az első világháborús emlékmű, régóta halljuk, hogy fel lesz újítva, és hogy milyen költséges, de ezen felül semmi. Azonnali hatállyal meg kell kezdeni a munkálatokat, mert a világháborúban elesett katonáink nem ezt érdemlik. A legnagyobb problémát véleményem szerint az ott ágaskodó szovjet megszállási diadalmű jelenti. Több okból is. Az első az, hogy az azon ágaskodó önkényuralmi jelképek joggal borzolják a Dunaföldváryak igazságérzetét, amiket már hivatalból régen el kellett volna onnan távolítani. Második oka az volna, hogy életveszélyessé van már jó ideje nyilvánítva, ami azt illeti ennek ellenére minden olyan dunaparti rendezvényen, amit az önkormányzat szervez, a gyermekeknek szánt ugrálóvár a közvetlen mellé van telepítve. Minősíthetetlen számomra az az ember, aki ezt engedélyezi, és ezáltal mérhetetlen veszélynek teszi ki az ott játszható gyereket. Ezt az emelvény talpazatnál el kell választani, vagy amennyiben lehetséges, akkor egybe az egészet, és szállítsuk el a Budaörsi Szoborparkba. Következő nagy gond az, hogy ez a több méteres emelvény gusztustalanul meredezik a Hősök terén, ami számunkra nem elfogadható. Az ott eltemetett szovjet katonák földi maradványait exhumálni, amennyiben lehetőség van rá felkeresni a hozzátartozóikat, de ha sikertelenül járunk, akkor emberhez méltó módon és helyen újra temetni. De ide inkább 48-as, 56-os emlékmű, és minden olyan, ami a magyar nemzet értékeit idézi. Kezdjünk valós tárgyalásokat az országzászló ügyében is, helyezzük el ebbe a parkba. Tekintsük bele kicsit a testületi munkába is. Véleményem szerint jelentős részében alkalmatlan és tisztességtelen emberek bitorolják azt a lehetőséget, hogy képviseljék az itt élőket. Sokszor széles mosollyal fogadják az embert, leminősítve és segítségnyújtás nélkül küldik el. Gondolom még nem jutott el odáig nekik, hogy azért vannak, mert megoldást várunk tőlük. Mint már említettem is én, nem lennék büszke arra, hogy ezt már több cikluson keresztül teszik. Emberséges, tisztességes, becsületes módon segítsenek és oldják meg az itt élő problémáit. Akkor nem lesz olyan lakos sem, akit nem látnak szívesen, mert problémás. Mielőtt befejezném, fontosnak tartom, hogy az alternatív energiák bevonásával, gondolok a szél és a napenergiára, csökkentsük városunk intézményének és egybe a lakosság terheit. Ehhez feltétlenül szükségünk van a pályázat naprakész figyelésére, mely biztosíthatja az elképzelésünk anyagi hátterét. Még egy utolsó dologról szeretnék beszélni, igaz, hogy némileg már érintettem, de csak felszínesen. A probléma ettől jóval nagyobb. Sajnos hosszú ideje folyik már a Kálvária partfal rendszer kialakítása, építése. Nagyon sok tervezési és kivitelezési probléma merült már fel kezdetekkor is, ami mára már majdnem, hogy tragédiává fajult. Jó magam és családom is itt él, érintettek vagyunk ebbe az ügybe, de döntsék el önök, hogy haszonszerzésből vagy csupán segítő szándékból szólok erről. Sokan élünk a Kálvárián. Vannak, akik már évtizedek óta. De higgyék el nekem, mi is dunaföldvári lakosok vagyunk. És mi is olykor-olykor segítségre szorulunk. Az elmúlt időszakban hatalmas esőzések voltak országszerte. A teljesség erejével széttúrt hegy akkora lehetetlen életet erőszakolt az itt élők számára, hogy az amúgy is küzdő embereknek kilátástalanná vált mindennapjaik és az életük. Csak azt megemlítem még, hogy mennyire bagatelizálták el a lakók területeit. Azt a néhány négyzetmétert néhány ezer forintért. Akik értünk vannak, azok hagynak cserbe minket. Fölöttünk döntenek, úgy, hogy nem beszélnek senkivel. De ha igen, akkor azt mondják, nem a hivatal hatásköre, hogy forduljon bírósághoz. Több köbméter esővíz, sár és törmelék áztatja a hegy lakóit, akiknek fogytán az erejük, de vigyázzanak, mert a türelmük is. A határidőt meg úgy tologatják, mint hülye gyerek a biciklit. Na, az ilyennek nincs keresnivalója az önkormányzatnál. Számomra, aki embernek hitvány, az magyarnak alkalmatlan. Sajnálom és bocsánatot kérek önöktől, hogy pont ezzel kellett befejeznem, de kérem önöket, ezeknek is minden egyéb tudatában, és még mind annak, amire még nem maradt időm, hogy gondolkozzanak el. Valóban változás kell.
Október 12-én szavazzanak a Jobbikra, győzzön a Jobbik, Isten áldjon minden Dunaföldvárit. Schlámer István voltam, az önök polgármester jelöltje. Köszönöm, szebb jövőt!